Beszéljünk egy kicsit a Tai Chi titkos tanításairól. Miért mondjuk azt, hogy titkos? Mi az, ami titkos a Tai Chi-ba? Hát igazából semmi. A Tai Chi-ban már nincsenek titkos tanítások. Yang Cheng-fu közreadta a 10 alapelvet, és azóta ez létezik a világban, bárki számára elérhető. Ez egy jó hír. Viszont a rossz hír az, hogy ez a 10 alapelv, ez tartalmazza a Tai Chi összes titkát, viszont ezt meg kell fejteni. A megfejtés pedig nem elméleti, hanem gyakorlati. A gyakorlatok végzése nélkül nem lesz olyan tapasztalata senkinek, hogy el tudná képzelni, hogy mi is igazából az a Tai Chi, és mit tudunk a Tai Chi-val elérni. Így létezik a 10 alapelv, megtalálhatod az interneten, akár az én weboldalamon is megtalálhatod magyar nyelvre lefordítva. Ennyi a lényeg. Csak ezt jól kell tudni csinálni. Egy példát mondok, 15 év Tai Chi után is másfél évenbe telt, mire egy alapelvet megvalósítottam belőle. Aztán utána már kicsit gyorsabban jött a többi, viszont elolvasva a szavakat azt gondoljuk, hogy tudjuk, hogy mit jelent az az alapelv. Gyakorlat közben kiderülhet, hogy mégsem. Ne hagyjuk magunkat tévúton járni, keressünk egy oktatót, és kérdezzük meg tőle, hogy hogyan is van ez valójában, illetve hogy mutassa is meg, és tanítsa is meg nekünk. Így a titok az igazából nem titok már. Bárki számára hozzáférhető, de mégis nagyon kevesen tudják megvalósítani. További szép Tai Chi-s napokat!